Na mit esznek mégis? Pontászt, amit maguk húst. Szalonna, tojás, turó, táj, orda, puliszka. Nálunk úgy mondják, törös máli. Na. Na de orda az meg nincs a városiaknak. Azt a neki. Na, és azt aztán, amikor levegyük, azt a héját levegyük, csak most nem kezdem meg, már úgy kipusztul. Nincs, aki megegyek, kiegyem még. Uh-huh. Hát a héját leve, igen. Így vágom, és a héját lehancsúz benne az orda. Főzünk benne az orda. És ez mennyi ideig áll el így? Az egy egész télen ne lál, ha nem kezdem meg, így ahogy van, ne lassan. Uh-huh. Ugye bánod, befogtam. No, sajnos Kattints te is a www.g2a.com weboldalra, ahol nem csak rengeteg játékot találsz, hanem akár konzolokat is, sokkal kedvezőbb áron lehet megvásárolni, mint bármelyik üzletbe. Legalul be lehet állítani az országot és a pénznemet. Az oldal tetején pedig rengeteg minden másból válogathatsz, akár szoftverből, vagy akár giftkárdot is vásárolhatsz gyermekednek, unokádnak, ha nem tudod eldönteni, hogy mivel lepd meg akár karácsonyra. Itt a filmünk alatt megtaláljátok a weboldalnak, a g2a.com-nak az elérhetőségét, ahol akár jogtiszta szoftvereket is vásárolhattok. Jaj! Nincsen, a kenyerek. Ilyenbe tegyük el, mi a turót. Na, a túró ilyenbe van eltéve. Azt a neki. Ebben csak végig koppancsom, kolopácsol. Ja. Igen? Igen, mert le van szigetélve. Ne látni, jaj, akkor a savó, ha valami marad. Savó, tudja, mi féle, miből... Ja, akkor azt hittem, meg is nézzük, de akkor nem nézzük meg. Megnézzük, csak oda a kolopácsot, a kezem van, nem tudom. Jaj, értem. Én se tudom, mi van benne, mert én belétettem, de ki tudja, mi van benne. Ja, hát ki tudja, mi van. Mi lehet benne? Túró vagy tejföl lehet? Most megmutassuk, abból nem eszünk, még kell szarulni. És mikor egyszer téren dájnak, akkor csinálok egy lerakott puliszkát. Péter megmondja, magyar Málit, azt úgy hívja. Holnap jövünk. Én főzök egy puliszkát, és teszünk egy ránt puliszka, és egy ránt túró, és egy ránt puliszka, és egy ránt túró. Skolbát közik be, vagy kizét, tojás. Na majd legközelebb tudod, mit hozok én nektek megkóstolni, majd jó csabai kolbászt. Csabai reakció, nem kell nekünk, most van nekünk. Nem. Aztán mi vágunk tisztul, a házi. Aha. Na nehogy megszabadjuk. Na hogy csak egy izét, lassan. Kés, csak egy szegiből, a. Uh-huh. Ezt levegyük így. A kéki, a jó finom, hogy... Kékit nem egyik meg. Hagyjad oda. Ne váltad-e, Péter, mi van? Ez olyan ez a kék, no, mint a... Hogy hívják a... Na, a kéket ne egy. Ha jó, azt a egyen? Kék, hát, azt te se hátti, mert az is. Igen? Aki szeretne. No. Onnan. Mert arra gondolok, hogy ez a... Na, akkor én ezt fogom az megenni. Hol a kamera? A aha. Csak kázám, nem mostam meg. De látod, hogy ilyen 9, 7... Ilyen lesz a sajt. De figyelj. Van nálunk ilyen. Van nálunk ilyen. Csak mi sajtnak hívjuk, nem tudom. Ilyen. És ennek az olyan óta van, úgy akkor itt a tetején ilyen, se rend sót, se rend túl, se rend sót, se rend. Na! Ilyen. Egy újabb gyimesi titkot tudok bemutatni az embereknek. Nem kárzik meg csak a télen. Hogy mutasd meg, hogy mi az oldalat hova tegyük át, mi az oldalat. Na, már meg van szaradva. Ennek már lehet megenni. Na, hát az jó. Darabotok, ahogy mi belőle. Ó, köszönöm szépen. Nem törődj, ha meghozsz, hát tudjuk, hogy csangot uroltó voltam. Ezt, ha megeszi, ezt. Turós pali, vagy turós puliszkába, hogy mondja, a puliszka, tudja mi fel? Ez olyan... Terebuhavizből főzik. Ez olyanba tettük. Az ordát? Uh-huh. Azt a neki. És azt aztán, amikor levegyük, ezt a héját levegyük, csak most nem kezdem meg, már úgy kipusztul. Nincs, aki megegyek, kiegyem még. Uh-huh. Tehát a héját leve, igen. Így vágom, és a híjat lehancsúz benne az orda. Főzünk benne az orda. És ez mennyi ideig áll el így? Az egy egész télen ne lál, ha nem kezdem meg, így ahogy van, ne lassan. Uh-huh. Így a bánod, befogtam. No, és azt akartam mondani, azt, ha megeszi maga, többet ér, mint régen volt a penicillin injekció. Penicillin. Penicillin. Hát az penész, azért penicillin, a penészből ezért. Ez olyan, mint a... Megeszel a Péter. Rockford, köszönöm. No. Ez olyan, mint a Rockford tulajdonképpen. De látja, hogy a... nem csak a tete, ezt ügyesen kalangol, lepucoljuk, olyan késsel, aha, jaj, akkor jaj, fogunk kézes együk. Uh-huh. Hát olyan vizet iszunk, hogy majd olyan, nem. Akar, milyen bécsi, vagy milyen szalamit akarsz ide nekem hozni? Csabai kolbász. Csabai raksi, hogy ott tegye meg a holba, kigyarcsak. Na, jöjjenek, ne, hát, nem jól mondom. Az a Csabai kolbász lehet csinálva. Na majd hozok én is olyat, de akitől lehet csinálva én... valami, tessék? A, attól én, amit 15 éve... Haladé, Péter, na a tíz jót, amikor elvágjuk, ide figyelj, mit én mondok neked. Mi nem is tegyük ebbe a bóti
már ugye csinálunk kolbász belőle. Igen. Kolbászt, amit te mondasz, hogy kolbász. Nem teszünk milyen bóti fokhagymát belé a kolbászba, mert fokhagyma kell a kolbászba, igaz? Uh-huh. Elmegyünk palanka, jártál jó egyszer a piacra. Persze. Veszünk palanka a románoktól azt a kicsi apró fokhagymát, uh-huh, amit otthon tármálnak meg, és az a ráteti, mert mind megtöltik porval, uh-huh, amit a bótba bétesznek. Na, jönnek, egyenek, na. Na. Na, megkóstoltak? Lássák, amiket mutatok. Segít, no. Nem kell nekem segíteni, ezt ide vényes vágjuk, kenyeret segít. Hát itt meg fent sorakoznak még a sajtok. Ezek is már meg vannak érve. Aztán még át kell hagyjam 4-5 napot. 4-5 napot? Igen, még érjen. És ezek mióta vannak itt, kedves Ildikó? Hát van ma 5 napja. 5 napja? Igen, 5 napja. És ezeket a sajtokat eladásra is? Nem. Nem, csak saját fogyasztás. Hoztak egy Dézsát el a palankon, és aztán töltsük, mit azért csináltam. És eladom pénzé. Ja, értem, értem. Pénzé. És akkor itt vagyunk a kis konyhába, ahol ez a sparhelt, az... Ez a... De látom, van gáztűzhe is. De pedig erre is ez nagyon jó, csak föl kell rakni, aztán kész a cserépkája. Nem használjuk, csak ha öpp a sürgős, a rájt használom tésztát sütni, de... A tésztát sütni. Igen, a kávét esre azon fogom, mint megreggál, amikor menjünk. És itt elő van a hálószoba. És látom, van egy nyuszi is. Minden. És akkor itt a hálószoba. Jó, hajtta ki? Még nem. Nem, most köszönjük. Na, ilyen, akár segyenek. Tehát akkor itt van egy jó kis házi szalonna. Ez az orda. Igen, az a sajt. Ez pedig a sajt, ez pedig a kenyér. És van só is. Most mondja, hogy nekem én értek. Most már édesanyád. Na, üljön oda. Én egy kis sajtot. Oda is beülj, hát üljön oda, oda, jaj, nyugodtan. Tegyél be az ajtót, ott a széksz, oda üljön le. Becsukjuk az ajtót, azt. Üljön le, Péter, kóstolja. Maga ette még oda. Múltkor kérdezték a vendégek, hogy orda, na ilyen az orda, csak azok nincsenek, hogy... Na, azok nincsenek, hogy finom házi sajtot, amiről ti lemaradtok már megint. Igaz, Levente? Na, igen. Nézzél, mutasd, Leventét is ott van. Mutasd meg, mekkora nagy tábla az, az a szalonna. Szalonna. Járt egy kegyáték szalonna. És te szereted a szalonnát, Levente? Ha, mint a macska zsír. Micsoda? A macska zsír. Most ja, mint a macska a zsír. Zsírt. Jó, mondunk azt hittem, mint a macska zsír. Kalibánál a szalonnát meg szoktuk sütni a fűtő tetején. Uh-huh. Igen, csak itt jába süssük már. Na, finom-e? Na. Nagyon. Nagyon finom. És ez bio? Uh-huh. De amelyünk örökké tiszta bio, már mű, a tányéknak semmi, nem adunk csak szénát, vagy füvet esznek, semmit sem. De tényleg azért egy kis török búzát kapnak? Nem. Semmit sem nem kapnak. Semmit? Na, semmi, a fővács télben, szénát, na nem. Jaj, várják csak. Maradjon, maradjon, maradjon. Jó, maradok. Jaj. Mikor a 90-es években beszökött az a világ, az a változás, akkor mindenki luxnak szökött, igaz, a luxot csináltuk. Az meg mi? Szépítettük a házunkat, szépítettük parket, mindenféle, cseréltük az ajtókat, már ide itt fenyőfa ablak volt, ja, s ajtó, mint fejjel. És azt akarom mondani, hogy én azt mondtam az előtti esztendővel, várjatok fiaim, állja az idő, hogy a lux megáll. Most megállottunk a lux tetején, mert most minden olyan drága az építkezésnél, hogy mit veszél meg, mondd meg, hogy valamit haladj. Hát az biztos. Nem, ja, igaz? Jogos, jogos. Na, jogos. És most azt állja az a világ, hogy a határokat lezárják, a nép visszaszorul, és akkor Románia étlen döblik. Hát bédög lenne éhen. Hát de ki dolgozik, vagy... ki dolgozik, és az nem lesz többet. Hát de te még tudsz dolgozni. Hát én döglök. Hát meg Levente is, Levente is. Nekem is van annyi szalonnos kenyár, hogy még egy hétig, kettig megbírom, uh-huh, hanem tehán stárs valami van, de a rengeteg fiatalság vissza, mi megfog? Mondd meg, Péter. Hát az biztos. A városiak a panelban nincsen kamrája. Hát gyere, most, ne, nem tudom, mennyi idá vagy Romániába, egy kaszalt várjél még. Ja, ja, jogos, jogos. Na. Vagy egy gerebét fogod fejét, Péterre. Fogja, Levente, fogja csak, hogy lehessen engemet is látni. Nem. Úgy fogja, úgy fogja, hogy mind a kettőnket lehessen látni. Nem igaz, hogy mit mondok? Dehogy is nem. Egy kaszalt, egy gerebét. Várjál, erre azt mondom, hogy ugye annak idején te például ti
a rendszer ellenségei voltatok, meg vagytok, mert ti nem fogyasztotok, nem jártok shoppingolni, ismeritek a gyógynövényeket, nem jártok gyógyszertárba, a gyerekeknek átadjátok a tudást, Leventének is például. Na, de Levente meghallgassa, ne tartsd olyan ferdén, viszintesen tartom. Na, adjon Tati is. Ja, igen, ja, értem. Tehát értitek, Gyárfás is tulajdonképpen a rendszer ellensége, mert itt még annak idején, nem tudom, hogy most is-e, például a adott szó, vagy egy kézfogás, az ugye a becsület. Tehát nektek nem volt szükségetek ügyvédekre se, mert elrendeztétek egymást között, nem? Na, de még mondok én neked valamit. És a mostaniak, ugye, akik ott laknak panelban, nincs kamrájuk, csak a kétkezi munkából élnek. Ha most a munkának vége, akkor azok ilyen döglenek. De lehet azt mondani, hogy ugye még kamrájukban nem is tudnak, mert olyan picike a panelban ugye az a kamra, hogy nem is tudnak fölhalmozni dolgokat, mert azoknak is van szabatossága. Amit a jó előbb mutattál például azt a túrót is, hát azt figyelj, fel tudja, meddig még jó. De jövő május elsején, és azt a turót úgy kiveszem a pincéből. Na hát erről beszélek, érted? Tehát megvannak azok a ősi praktikák, amiket te még tudsz, és reméljük átadod Leventének is például. Na látod-e, mi a disznót, ahogy mondtam, elvágjuk karácsonykor, amikor annak állja az üde, amikor lehűl az üdő. Hogy mondtam neked? Megnézzük, hogy a hód mennyire van elfogyva. Mert hogy tartjam, akkor megszalad a hús. A húságra akkor annyi, mikor elvállam be. A fát asszol meg, azt is húságra nem szalad meg. Értem. Akkor a másik dolog, azt áttegyük, feltegyük a hiúba oda, túl a kicsi háziába, és addig tartsuk ott, amíg megszavarod. Áprilisban, amikor a kakuk megszólnak, akkor kezdünk neki a szalonnal, és milyen szalonnal köszön el, kóstol meg. Jó. Amikor megnyugtad a disziós vávágot, cseszed, akkor mit érti vele? Hát az biztos. Na, menj csak el Ildió helyről. Kérlek, hogy egyik. Na, csak éppen akartam mondani, Ildikó is olyan jól elmondta a dolgokat. Hát tudjuk, csak gyere el egy nap, sítosztam, hogy összeülünk, egész nap a valódot tudjuk fúni. Az biztos. És ezt a kislányt hogy hívják? Beáta? Na, de szép neved van, jó van. Levente, te meg már mennyi szalonnát ettél, hallod? Ez a második. Az a második, de mekkora darabot hallod? Itt a fülön nyúztuk, mondjuk. Na, jó van. Fülön nyúztak, mondjuk azt. Na, lassan elét vagyok, ezt fogadok, ha ide jön. Egyik főnök, hogy esküvi a magad, Demeter, ne terüljön el. De akkor nem nézzük.